Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek. Az előző részben ugye ott hagytuk abba, hogy berendeltük ehhez a kontrollerhez úgymond a tuningoláshoz szükséges alkatrészeket, és ebben a részben megnézzük őket, és igyekszünk el is készíteni ezt az egész átalakítást. Ami fontos, hogy ebbe a kontrollerbe fog kerülni egy GuliKit 720 TMR set, ugye ezzel kicseréljük a gyári driftelő analóg karokat. Fog kerülni bele egy Extreme Rate full settes ClickyKit, ugye BDM, itt írja is, hogy BDM 060-as kontrollerhez, ugye az előző részben megnéztük, hogy BDM 060. Ha esetleg nem láttad az előző részt, mindenképp tekintsd meg, mielőtt tovább néznéd ezt a videót. A leírásban megtalálod a linkjét. Egy Ryze 4 settet néztünk ki ugye ebbe a kontrollerbe. Ez egy reteszelő mechanikával rendelkező megoldás. Mindjárt ki is bontjuk őket. Az előző videóban már részleteztem, ugye itt az extra történet, hogy itt van egy reteszelő mechanika, ennek köszönhetően változtathatod, hogy vagy klikkes, vagy pedig sima membrános megoldás lesz a ravasz, vagy adaptív ravaszod lesz. Ugye itt van hozzá minden hozzávaló ugye az átépítéshez. BDM 060-hoz szükség van egy ilyen akkumulátortálca cserére is, ennyibe különbözik az előzőektől. Jó. Ez pedig a full set ClickyKit. Ugye itt most én nem mondottam ki, de ugye itt látszik is, hogy itt vannak ugye a front panelnek a gombjai, és akkor itt vannak hátul a ravaszoknak a gombjai is. Jó. Ha érdekelt titeket az átépítés, akkor tartsatok velem ebben a videóban is. Jó, első körben le kell bontani magát az előlapot. Ha esetleg nektek is lenne bármilyen problémátok a kontrolleretekkel, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségeimet, akár a hardware aprón, ott az áraimat is meg tudjátok tekinteni, és nagyon szívesen segítek, hogyha valami elakadnátok, de hogyha magatok szerelitek a kontrollereteket, és valami elakadtok, akkor is nyugodtan írjatok akár itt a komment szekcióban, amire tudok, megpróbálok segítséget adni. Jó, hogy láthatjátok, pikpaxét is kaptuk magát az eszközt, a hátlapra nem lesz már szükség, azt félre is rakjuk. Mindenek előtt az akkumulátort eltávolítjuk, ez ugye azért fontos, nehogy véletlenül záratot csináljuk, megpróbáljuk lehetőség szerint a tövénél megfogni és úgy kipattintani, az akkumulátortálcát kitekerjük, ezt követően pedig már le is választható maga az akkumulátor tálca. Eltávolítjuk a szalagátvezetőket, és az olyat, amihez tudom, hogy nem férek hozzá, én is ilyen, hát ez egy fogó, de én inkább csipesznek használom, csipesz fogó kombónak használom. Jó, és innentől kezdve már, ahogy láthatjátok, az alaplap el is vált magától az egész frontpaneltől. Kiforrasszuk ezeket a vezetékeket, ezt követően pedig szétszedjük az egészet, és már a ClickyKit beépítése előtt kicseréljük az analóg karokat, hogy azzal már utólag ne legyen gond. Jó, ezt a részt félrerakjuk, ez már csak akkor fog kelleni, hogyha beépítjük a ClickyKitet. Ugye ezek a gyári analógok, amiket ki szeretnénk cserélni ugye a GuliKit 720 TMR megoldására. Ehhez én használok egy ilyen állványt, fogyasztószert. Próbáltam nektek úgy forgatni az állványt, hogy ti is lássátok. Kicsit arrébb pakolok innen, és akkor egy ilyen kiforrasztó adapterrel, egy ilyen megoldással fogjuk eltávolítani magát az analóg joyt. Azért, hogy ti lássátok, kicsit sikerült úgy megcsinálnom, hogy én ne férjek hozzá, de így már jó lesz. Jó, ez egy bizonyos pontban, vagy egy bizonyos megoldással lehet csak ugye ráhelyezni,
direkt olyan kialakítású, hogy az analóg kart egyben ki tud forrasztani. Így. És nincs semmi más extra melengetés, csak is ezt szedte ki. Jó. Következő, ugye a munka neheze, hogy ezeket a furatokat kell kitisztítani. Fontos az, hogy láthattok olyan videókat, ahol kiveszik ezeket, és még mikor meleg egyből visszadugják, na az a nem jó megoldás, mivel itt belül ezek a vékony kis műanyag kuplungnak hívják ezeket. Ez egy kuplung szerkezet, és ez a vékony kis műanyag szár a nagy hő hatására deformálódik. Ez egy nagyon puha műanyag, és onnantól kezdve már sose lesz olyan, mint aminek lennie kell. Nincs ingyen ebéd, ki kell tisztítani a furatokat. Én erre ilyen kiforrasztó szerszámot fogok használni, illetve egy kevés forró levegővel még átmelegítem a nyáklapot, hogy ne hűljön vissza hirtelen a szívás hatására, ami pedig így néz ki. Ez nem egy hőlégfúvó igazából, hanem egy ilyen meleg levegős forrasztó. Ezt most nehéz lesz úgy csinálnom, hogy nektek fókuszáljon, ezért lezárom a fókuszt, és megpróbálom úgy csinálni. Tehát nagyon nehéz úgy csinálom, hogy ti is lássátok, megmondom az őszintét. Hát nem volt a legsikeresebb videós bemutató, de remélem elnézitek nekem, megnézzük a furatokat, ahogy látjátok, tökéletesen át lehet rajtuk látni. Most a következő feladatunk az az, hogy le kell pucolnunk ezt a lapot. Jó, ehhez amire szükségünk van, az egy kis izopropil és egy ilyen tisztító kefe. Jó, így néz ki kitisztítva, és innentől már semmi más dolgunk nincs, mint belehelyezni az új TMR-t. Jó, a TMR, ugye ez a gulikítő 720 kerül bele, de többfajta TMR létezik. Ez is olyan, hogy ki melyik gyártót preferálja, ki melyiket szereti. Ugye ez a másodpiac nagyon-nagyon kiterjedt már az ilyen eszközökben. Ez ugye egy állítható feszességű megoldás, ugye van itt egy ilyen kereszthornyos csavar. Fontos, hogy ez a csavar ez nem feszít effektív, szóval nem az van, hogy beteker egy izom, és minél jobban húzod meg, annál nehezebb, hanem ez csak egy finom, azért is adnak hozzá műanyag szerszámot, mert ez csak mozog. Szóval ez, ahol ütközik, ott megáll, kész, nincs tovább tekerés, szóval nincs az, hogy megerőltetem, meg húzom tovább. Sajnos került már hozzám vissza olyan, aminél addig erőltették, hogy ez az egész ház így szétesett. Ugye itt egy ógyűrű van, ami rögzíti ezt a kupakot. Mindegy, nem megyek bele mélyebben. Az a lényeg, hogy csak addig tekered, ameddig engedi magát, és kész, semmi tovább, nem viccből adnak hozzá műanyag szerszámot, ez egy nagyon fontos dolog. De ez csak egy TMR, ennek van ilyen extra funkció, hogy cserélhetők a kupakok rövidebb, hosszabb kupakokra, de van ugyebár a egyszerűbb alapmegoldások, amik teljesen a gyári kupakkal működnek együtt. Ugye ez például egy Ginfull, de van K-Silver, nagyon sok gyártó van, ki melyiket preferálja, kinek melyik tetszik jobban, azt válassza, azt próbálja ki, rengeteg elérhető információ van róluk az interneten. Ha velem szeretné átépítetni, és neked van egy preferenciád, olvastál egy jót az egyik típusról, beszerezzük és beépítjük azt. Én raktáron ezt a gulikitet tartom, és a Ginfullt, van, aki a K-Silverre esküszik, mindenki másra esküszik. Ez egyéni preferencia kérdése, érdemes szétnézni a piacon. És mivel gyönyörűen kitisztítottuk a furatokat, ahogy láthatjátok is, ennek ilyen egyszerűen bele kell pattannia, nincs extra feszegetés,
picit esetleg igazítani kellhet, szóval azt mondom, hogy mondjuk a gyárban már a lába nem volt tökéletesen egyenes, viszont arra figyeltek, hogy így nyomjátok be, nehogy az ujjatokat telibe szúrja, mert azért szúrós, de nézzétek meg, hogy mennyire könnyen effektív belement. Nagyon picit esetleg kell igazítani, de hát ez elkerülhetetlen, hogy megtisztítsuk a beépítés előtt a nyáklapot, kitisztítsuk a furatokat. Jó, haladjunk is tovább. Ezzel ugye majd még annyi dolgunk lesz beforrasztás után, hogy még kap egy takarítást, és majd kalibrálnunk kell, mert ugye ennek a TMR megoldásnak egészen mások az értékei, mint a gyári analógoknak, ezért kelleni fog egy újrakalibrálás, amit azon az oldalon fogunk tudni megtenni, ahol megnéztük azt az első részben, hogy BDM 060 típusú ez az alaplap. Van erről videó, meg tudjátok találni, PS5 DualSense és PS5 Edge vagy kalibrálás, vagy valami ilyesmi a videónak a címe. Nyugodtan nézzétek meg, ott beszélek róla erről az egész kalibrálásos témáról, hogy hogyan is kell, mint is kell, mik azok, amiket jelenleg tudunk, hogy mi az optimális kalibrálás. Légy szíves, nézzétek meg, hogyha érdekel ez a sztori, mert szerintem egész részletesen igyekeztem összeszedni, de persze, hogyha kérdésetek van a témába, nyugodtan tegyétek fel. Jó, én ugye első körben mindig 2 ponton rögzítem meg, utána megolvasztom egy picit, hogy alátámad, és ugye egy 2 ujjal lenyomom, hogy biztos felfeküdjön tökéletesen a helyén, mert hát sajnos lehet látni olyanokat, hogy úgy forrasszák be, hogy nem is foglalkoznak azzal, hogy szépen a helyén legyen, és ilyen csálénál ilyen kimozdulva áll maga az analókkal. Hát megmondom őszintén, hogy ezt furának tartom. De mindegy. Jó, és akkor, hogyha 2 ponton megrögzítettük és alátámasztottuk, igazából semmi más dolgunk nincsen, csak végig kell mennünk a forrasztáson. Itt is érdemes nem minden forrasztást egymás mellett csinálni, hogy nem melegedjen át annyira az alaplap 1 ponton, vagy nem melegedjen át annyira a beépített alkatrész 1 ponton, viszont ennél egyébként ez nem ennyire kritikus, de például egy Edge moduljánál, egy DualSense Edge moduljánál, ott már azért erre jobban oda kell figyelni. Ahogy láthatjátok, esetleg még kérdés lehet az is, hogy ezeket miért cippantottam le, és miért forrasztom újra. De a hidegforrasztás elkerülés érdekében kap friss forraszanyagot, így biztosan nem a tulajdonosnál lesz majd probléma vele. Ezt nem muszáj megcsinálni, 99,9%-ban nem lesz vele gond, ugye nem fognak feljönni azok a vezetékek, amiket odaforrasztunk, de benne van a pakliba sajnos a hidegforrasztás mindig, ezért érdemes frissíteni. Ha valamihez már hozzányúlok, egyszer már újra forrasztottam, azt ha úgy van és van rá mondjuk lehetőségem, akkor mivel nem kerül semmibe, lecserélem, mert miért ne? Természetesen volt már olyan én is, hogy nem cseréltem le, úgy ítéltem meg, hát ezt eldöntöttem magadnak, de ez az indok, hogy a hidegforrasztást szeretném ugyebár elkerülni ezzel. Egyébként, hogyha érdekelnek további ilyen kontrolleres tartalmak, vagy van valami konkrétum, amit szívesen megnéznél, vagy esetleg lenne valami olyan hibád, amit nem igazán találsz rá megoldást, nyugodtan keresd meg. A komment szekcióban megtalálod az elérhetőségeimet, és vedd fel velem a kapcsolatot, akár ír üzenetet itt kommentben, minden kommentet elolvasok, és hogyha esetleg szeretnéd is támogatni a csatornát, egy like, egy feliratkozás, egy szuper köszönet, akár egy hype, hát az tényleg az maga a minden most jelenleg, a YouTube nagyon felkapta ezt a témát, ha ilyenekkel támogatna a csatornát, akkor azt nagyon-nagyon szépen megköszönöm. Ez a beépítés, ez körülbelül most így eddig tartott. Ha megnézitek, akkor bekerült maga a TMR, letakarítottuk. Mindjárt meg fogjuk nézni egyben. Így néz ki, és ahogy említettem is, ez már maximum egy kalibrálásra van attól, hogy tökéletes legyen. Viszont ezt a részt én itt most le fogom zárni, és a harmadik epizód fogja tartalmazni azt, hogy részletesen összeépítjük az extrémlétes szetteket, és megnézzük, hogy azok hogyan is működnek, hogyan is épülnek egymásra.
Köszönöm, hogy velem voltatok. Ha nem láttátok esetleg az előző részt, akkor tekintsétek meg, a leírásba beraktam a linkjét. Bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban, és a következő videóban találkozunk. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm. Sziasztok!